Darázs Attila és Kalacsi Miklós egyes fogatával. Tóth Simon Kitti hajtapályára, Tóth Simon Sándor segédhajtása mellett. Fémjártató kocsijában Könnyű Magyar Hában Játék és Marcia két lipicai. Jobbról Játék 10 esztendős Szürkemén, balról Marci 12 esztendős Szürkemén. A fogat tulajdonos ajtó Tóth Simon Kitti, aki köszönti kedves közönségünket fogatáról. A fogat versenyzését Tóth Simon Sándor támogatja starthoz. A jászkíséri lovasok színeiben kezdi el programját Tóth Simon Kitti. Majd megesszük utána. Nekem is bemegy. Ülj már le ide. Nem, lovasd le a lábad. Na nézzük meg már. De kamerát nem hoztátok? Nem. Na bassza már. Nem, mert na. És akkor úgy vagy, megkérdeztem, hogy a jegyre karácsonyi ősz nem lehet, de pöcsölben. A patalt is, a budettük, a patalt sertés, mert a még várni kell, hogy meg készen. Na ugye, ott már dél azon, hogy már női a bakat. Ja. Azért van. Van ezt feldobom. Józsi bácsi is ügyesek már kapcsolódni. Vártam át itt ideálni? Hú, de megizzettek a lovai, csupa csatagok voltak. Abszolút az óvóra. Regény. De ilyenkor meddig nem? A Filippen ültetek? Ültetek. De nagyon megy. Na, Bence, vigyázz a gatyára. Nem sok körnek megyek, ha? Hát nem tudjuk, csinálja majd szerintem, azért csak megcsinálja majd. Az is csak ápolói. Az is csak ápolói. Ott sincs meg. Azt hiszem, hogy ez mentősöknek. De kár, hogy felfelem, hogy ez alól nem lesz. Lennek. Szolnokra, akkor oda telefonáltam. Nem kerekedik. A Ferónak? Mondom, jó, van rendben, mert neked is kell, így is kell. Kell. Elhajtod. Igen. Kedves közönségünk, Tóth Simon Kitti programját láthatták, időeredménye 183 másodperccel, 13 másodperccel több, mint az alapidő, ez 6,5 hibapont, egyébként hibátlan hajtást mutatott be. Köszönjük szépen a programot, ifjabbik Pál János következik, őt követi Darázs Attila, Kalacsi Miklós és Varró Csaba. Ifjabbik Pál János hajt a pályára, idősebb Pál János segédhajtása mellett. Jártatok a Kocsijában Könnyű Magyar Hában, favori figura és Sador. Jobbról favori figura, Lipicai majd